Ó, mi van, miért? Jézus! Ahol mi a fasz ez te? Ez a PK nektek? Megy a diszkó. Nem mondanák, hogy jól nem kell előre? No shit. Már elfáradt a kezem. Itt már beégtünk, mehetünk tovább. Apuci kezei még mindig szarok. Dick. Sziasztok, Peti vagyok. Peti vagyok, SDR! SDR! A 122! Barátaimmal, Chaos professzornak. Chaos prof. Szarok a kezek, szarok! Soab, itt van Soab. Odradel! Meg Slepi. Meg Dante Dark 14! Meg vagy Varking! Dika Miklós! Hoztad már az ajándékomat, télapó? Nyomjad már Max. Dick! Ennyi Max van. Mi van? Mi van? Szúk a kezek! Mi van, Merki? Mi van, Peti? Hogy érzed magad? Megmegyek Jó, de megkoroszpít. Ez muszáj beugrani. Ezt a spotot nézzétek, emberek! Jobb, mint a farkam! Dick, ez mi? Dű, mekkora futós! Fölfele, ide föl! Nyugi, nyomatom, Peti. Integessé. Szép. Na nem az a játék, hello! Itt te nem videózol! Mi van? De itt te nem videózol! Megkamerázlak. Megmondalak a izének, alatt a polgárjönőnek! Na, hol a szaltó? Ezt már nem mondja? Ha innen valaki leszaltózik, az meghal. Can see me. Be kell adni! Repét, utána jövök én. Hallod, utána hozd ide a kamerát. Mehet. Ja! Előre volt? Anyád! Gyere, ide! Mehet! Nyomjuk az előre! Ott egy ház, foglaljunk be, gyerekek! Ilyenek van. Menjünk már, benézzük! De akkor csak ünt a Mi ez a sétálás. zene? Mi a gecit? Ez a telefon? Nyugi, megy a DJ Hero 2. Ne, én nem tolok előre. Ez jó zene. Jó volt, Peti, azt hittem már nyomod. Mehet? Na megy. Én azért nem hoztam az edzőgatyámat, mert legeciztem este. Jó volt, Peti. Hova? Hova? Favágók vagyunk! Korhat szép. Milyen hatást keltek a Nyomás favágó. Indulj, indulj! Indulj! Mi van? Jó van. Szép inga! Ne kell feszíteni magunkat! Hát ez nem volt. Don't panic. Don't panic, mert meg tudod csinálni. De mindig lecsúszok, Gert. Na hova fog? Bad panic. Yeah. Az nagyon kiesik szerintem. Az igen. Az stabil az be az, mint a börtönnek az ablaka. Nem tudom, hogy miért a börtön ablaka, nehogy félreértsetek. Előtt futok, De egyszerre kell. Már megy, köcsögök. De. utána mi az? Egyszerre. Igen. De ez innen egyszer nem látszik, várja. Közelebb kell menni. De akkor meg ő nem látszik. Jó lesz ez így, Nyugi. Melyikről megyek én akkor?
Csinálj már Lamborghini. Mehet? Ha. Megy? Hát vagy ideje. Mehet? Mehet. Nem jött. Most be kell adni. Nincs mes és lefi. Na, mehet? Nem jött. Mehet? Jön az egyik őtől. What is it good for? Már volt a tőled, már volt az a zene, miért raktad be? Fugja a szél, azt mondja. Jó ez. Hallod, Peti, mi van a táskádban? Szép! És ez miért jó? Hát majdnem. Nagyon... Aha. Na mehet vagy. Ennyire viszket már? Azt ki kell vágni. Ezt már. Mehet? Aha. Látszott a izé. Látszott a nagy hátad. Sebem. Na vadarodj el. Anyád, akkor ez? Vagy várjál, szemből velem, esküszöm. Anyád, gyere. Hallod, szemből veled. Hallod? Ezt add már be, geci. Fucking fuck.